Sziasztok, én Dark Corner vagyok, és ez itt az Arma 2. Mi az, hogy 2? Nem tudom. Ellenség, ellenség! Köszönöm, csajt. Boom, headshot! Helikopterez. Höccsát! Hörca! Meg mindenséges. Egészségedre. Fú, tényleg, én még mutatni akartam neked valami. Azt a kurva. Most szénzsóhozok, úgyhogy... Mutatni akartam neked egy videót, de majd megmutatom máskor, hörca. Tudom már, hogy honnan lőtt ki. És miért nincs fegyverem, azért mondom. Egy külső person. Beülök most a tankba, geci, azt nem tudnak kilőni a társaim se. Tusk. Na, hogyan kell beülni egyáltalán? Ah, megvan. Ülj már be, bazd meg. Úristen, de érdekes irányítása van ennek a vesekőnek. Jaj, töltőkezelésbe. Nem a töltőkezelő. Lövészülésbe. Ha, fuck yeah. Megdögletek. Ez konkrét. Na, idő kell. Boom, sakalaka. Mi ez, vak töltény? Miért nem döglöttök vele? Tudom, kérdez meg tőle. Brum! Na, ebbe már belehalt az összes. Az egyik összeesett, a másikban még semmi sem maradt. Mikor van amúgy kész? Micsoda? A szénzsó. 3-4 óra. Mondom, ma már nem játszunk szerintem vele. Már itt unalmamban nekiálltam. Én akkor elmegyek, addig elmegyek. Már itt unalmamban nekiálltam videót venni. Én szerintem lehet, hogy fogok meg. És akkor vissza se jössz? Nem, hallom meg. Még le kell kérdeznem még, hogy hol van. Nem tudom. Na, úgy akkor csá. Jó van, majd holnap játszunk, cső. Hát, ezeket eltalálni kérem szépen. Kiszállunk a szarba. Csak egy géppityút kaptam. Jújjúj. Jújjúj. Ellenem fordult a bázis. Fedezzéket. First person-t. Kinyírom őket mindet. Az 1-től 1-ig, geci. Fordítva lesz, azt hiszem. A chopperbe gyors. Csak fel tudom emelni. Csak van valamennyi eszem. Most tanag. Szaromlás tanagot. Szálljál már be. Mi a szart csinálok itt? Ne felszerelést tekints, te hülye! Hát mi? Ülj már be! Hát fos, húgy, szar! Na, ülj be! A motor indít. Hát a helikopter elindítása sosem volt az erősségem, úgyhogy inkább kiszállunk. Visszamegyünk szemtől szembe. Amúgy nem, mert orbul oldalba próbálom őket szedni. Na nézzük.
Hát ilyeneket nem nagyon vezetek. Soha a büdös életbe, az tuti. Na, ez még bonyolultabb lesz. Nézzük, mit mond. Jó, megvan a hőkövetős rakéta elárító. Ennyiban sokni. Hogy lehet elindítani egy helikoptert, vagy repülőt? Faszom se tudja. Sprinteljünk akkor. Jaj. Jaj, atomlag. Hol vannak? Kik ismertek fű? Ott futotta, láttam-e? Vissza a hangárok mögé. Azt a rohadt. Na hát még szokni kell az irányítást. Még nem mintha nem játszottam volna vele, csak régen. Régen volt. Nagyon-nagyon régen. Na most valami gyorsabb lövésű harckocsival kéne a társak ellen fordulni. Ez nem éppen tűnik valami nagy tüzerőjűnek. Ez már igen. Thanks. Másszunk bele. Na jó, ezt inkább külső nézetből nyomassuk. Nyomassuk szét megint ezt a snippatornyot. Itt a haveroknak is adjunk egy kicsit. Megy ám ez vaze. Nem kell ennek kétszer mondani. Repülnek ám. Na, ezzel megnyerem a csatát, azt tuti. Szádono Sanjiucsi. Na, sóförülésbe. Nézzük, mellette még élő ember itt. Ojjjjjj. Akkor szépen a lövészülésbe ül. Egy cél. Bum, bum, bum. Nézd, összeesett a társam. Csoda, csoda. Bum, bum. Na, mennyit bírsz? És te helikopter, mennyit bírsz? Ja, de a végtelenségig bírod. Check your fire. Nem csekkolom, tudom, hogy hova lövök. Úgyhogy ez szopa. Hogy brummog a motor. Ilyet kéne Daisy-be. Ilyen végig menni az utcán, az lenne a buli. Most mondjuk vezetni azért tudni kéne valamennyire. Haj! Kövopé! Tűz alá vettek engem. Hát igen. Gyalogos munkában nem vagyok menő.
Na nem indítom újra még egyszer. Köszönöm a figyelmet, hogy velem voltatok ebbe a videóba. Cső.